Menjünk át a nappaliba. Köszönöm a vacsorát. Én is. Harrison Page keresett telefonon, Pamela. Ott az üzenete az asztalon. Köszönöm, de már vacsora előtt beszéltem vele. Mit akar tőled? Tulajdonképp csak visszahívott, mert ma sem mentem be dolgozni, és meg akartam magyarázni neki. Kiveszek egy pár nap szabadságot. És hol jártál napközben? A temetőben. Nekem is tölts egyet, már is apa. Jobban vagy, Samantha? Sokkal jobban. Samantha, készítsen neked Tereza egy szendvicset. Alig ettél valamit vacsorára. Kedves tőled, Ellie, de igazán nem vagyok éhes. Gondolom a szükséges táplálékot megszerzi ebből. Ez csak szódavíz. Kívánja valaki megkóstolni? Nem hazudok. Samantha, nincs erre semmi szükség. Mindenkit jobban érdekelne, hogy mit ittál, mielőtt bejöttünk a szobába. Hagyd békén, Joki. Ha? Azt mondtam, hagyd békén. Ezzel úgy sem érsz el semmit. Az iszágosok gyógyulásának első lépcsőfoka, ha beismerik. Én csak segítek Samanthának, ha ráveszem, hogy bevallja, mi is valójában. Mit kéne bevallania? Te is hajlandó vagy bevallani, hogy mi vagy? Lucy, ne szólj bele, légy szíves, ez csak kettőnkre tartozik. Ha az egész család előtt támadod meg, akkor ránk is tartozik. Elég bajod van most a saját feleségeddel, az enyémet bíz csak rám. Ne kezd el megint, Joki. Elvégre mindenki látja, hogy teljesen összeroppantna, de kivetni ezt a szemére ebben a helyzetben. Váratlanul megtudja, hogy apjához, a tintás bálszhoz nincs semmi köze. Az igazi apja egy közönséges lovász, ráadásul tolvaj. Az anyja pedig egy kurva. Hát ki tudna gyűlölni egy ilyen átról szakadt teremtést, te igen? Azonnal fejezzétek be, mind a ketten. Ajánlom, uralkodj magadon, Bobby. Te viszont, Joki, vigyázz a szádra. Nem innál egy kis szódát, drágám? Úgy látom, szükséged van rá.